Ugye 100 évig a talaj szerkezetére figyeltünk, másik 100 évig a termékenységére, és most a talajegészség számomra több annál, mint a termékenység, a profit érdek, és számomra az egészséghez hozzátartozna az élelmiszereink minősége és egészsége is, ökológiailag a csupasz talajtól, ha természetes viszonyoknak hagyjuk, hogy megtörténjenek, akkor eljutunk az áró-társulásig, az erdei ökoszisztémáig. Ezzel szemben az intenzív talajművelésnél gyakorlatilag visszamegyünk ebben a folyamatban, és nem engedjük meg a talajnak a természetes fejlődését. Gondolok itt arra, hogy például a gombáknak a mennyiségének kellene növekednie természetes viszonyok között, de ezzel az állandó felszántással, állandó bolygatással pont ezeket a biológiai networköket zavarjuk fel állandóan, tehát visszafelé folyik az a folyamat, ami természetes úton előrefelé menne, és önmagától is megvalósulna a biomassa termelő képessége a talajnak. Tehát erre jobban kell figyelni, és ilyen módon bejöhetnek újabb paraméterek is, például a gomba-baktérium aránynak a vizsgálata, hogy melyik szinten vagyunk ebben a folyamatban. Azt látom, hogy egyre több cég felismerve ezt a biológiai kezeléseknek a szükségességét, egyre több cég próbálja ezeket gyakorlatba is vinni, gondolok itt a mikrobiális oltóanyagokra, amelyekkel kiegészítik a talajok biológiáját, főleg baktériumokat és gombákat, illetve algákat jelentenek ezek a kezelések. Sőt, annyira rossz állapotba kerültek a talajaink az 50 éves intenzív kizsarolásnak is mondhatjuk, mert ténylegesen alatt, amikor 50%-kal csökkent már a hazai talajoknak átlagosan a szerves anyag tartalma. Most ettől a biológiai külsőleg bevitt mikrobiális kezelésektől várjuk azt a talajerő pótlást, ami hiányzik, mondván, hogy a biológia is hiányzik. Én azt gondolom, hogy a szerves anyagok visszapótlásával egy együttes, egy párhuzamos vagy egyformán ható kezelést kellene megvalósítanunk. Tehát nagyon sok esetben bizonyítottuk kutatásilag is, hogy vihetjük oda a katonákat, a baktériumokat, a gombákat, de alapvetően a talaj fizikai tulajdonságait is sok esetben pótolni, javítani kell egy lépésben. Illetve én azt gondolom, hogy a monitoring, az elővizsgálat, hogy milyen élőlények vannak jelen a talajban, és azoknak a működőképessége, a funkciója, akár az enzimaktivitása is megvan-e még, és azután, vagyis ezt követően kellene egy kiegészítő, javító szaktanácsot adni, amiben a biológia is benne van. A mi feladatunk itt egyetemen, és a kutatásnak hozzákapcsolódva az lenne, hogy pontos adatokat is szolgáltassunk, ami növeli a hitelességet, növeli a tudást, hogy melyik talajon milyen módszer lehetséges, mennyi idő az, amit a gazdának rá kell áldozni folyamatosan, odafigyelve arra, hogy javuljon ez az önellátó, biológiai önellátó képessége a talajnak. Azon az úton vagyunk, és mindenképpen szeretnénk ezt segíteni.